Üdvözlet mindenkinek! Így a nyár végére több izgalmas bejelentés is született a gameplayek világában. 2026-ban jön a Tropico 7, hamarosan érkezik a Surviving Mars felújított változata, és végre megjelenési dátumot kapott az Europa Universalis 5, amellyel a tervek szerint 2025. november 4-től kezdve játszhatunk. Ezt a tartalmat azért készítettem, hogy átnézzük, mi is ez az egész Europa Universalis, mire számíthatunk az új részben, valamint a tervezett változásokkal kapcsolatosan is el fogom mondani nektek a véleményemet. Tartsatok velem! Kétségtelen, hogy az Europa Universalis sorozat a Paradox egyik legnagyobb sikerjátéka. Amikor ugyanis Grand Strategy-ről beszélünk, az EU gyakorlatilag egyeduralkodó a maga műfajában. Ha a fantasy stratégiára gondolunk, ott van a Heroes of Might and Magic vagy az Age of Wonders. Az ókor stratégiái között ott van az Imperator Rome, vagy akár a csatornán a korábbiakban bemutatott Old World játék. De olyan játék, amely a középkortól kezdve évszázadokon átívelve egy teljes birodalom sorsát mutatja be állami szinten, és nem egyetlen karakteren keresztül, mint például a Crusader Kings, csak az Europa Universalis létezik. Az Europa Universalis első része 2000-ben jelent meg, és már akkor híres volt az összetettségéről. Emlékszem, akkoriban még egy több mint 100 oldalas kézikönyv is járt hozzá, azt hiszem ez mindent elmond arról, hogy mennyire komoly stratégiai élményt kínált már az ezredforduló idején is. Azóta pedig minden rész egyre mélyebb lett, fejlődött a kereskedelem, a diplomácia, megjelentek a különböző nemzeti ideák, és az EU4 a maga több mint 10 évnyi DLC-jével a műfaj alapkövévé vált. Most pedig itt az 5. részt. A fejlesztést még 2020-ban kezdték el Project Caesar néven, és 2025. május 8-án jelentették be hivatalosan. A játék legkorábbi kezdési időpontja 1337, vagyis a 100 éves háború kezdete lesz, és egészen 1837-ig tart majd, vagyis éppen odáig, ahol a Victoria sorozat kezdődik. Vagyis egy 500 éves történelmi szimulációt kapunk. A Paradox célja az EU5-tel, hogy a korábbi részekhez képest emberközpontúbb, részletesebb, ugyanakkor mégis játékos barát rendszert hozzanak létre. Meglátjuk, mindezt hogyan sikerül majd nekik összehozni. Lássuk tehát részletesen, mit is tudunk eddig 2025 legnagyobb dobásának ígérkező Grand Strategy játékáról. Ha egy szóval kéne megfogalmazni a gazdasági rész lényegét, akkor azt mondhatjuk, hogy az 5. rész egy EU-Victoria kombó lesz. A 19. században játszódó nagyléptékű stratégiához hasonlóan, tehát itt is megjelenik a POP rendszer. A tartományokban élő emberek éppen ezért nem egyszerű statisztikai számok lesznek többé, hanem különböző társadalmi csoportokra oszlanak, parasztok, kézművesek, kereskedők, nemesek, papok vagy akár rabszolgák. Ők vallás és kultúra szerint is eltérhetnek egymástól. Például lehet egy kopt keresztény földműves és egy muszlim nemes is ugyanazon a területen. Ezek a csoportok népesítik be a seregünket, dolgoznak az épületekben, valamint tartják fenn a kereskedelmet. Ha elégedetlenek, lázadást szítanak, ha pedig elégedettek, akkor szavatolják a társadalom stabilitását. Ehhez szorosan kapcsolódik a társadalmi rendek rendszere, a nemesség, a papság, a polgárság között kell állandóan egyensúlyoznunk, közben pedig a közrendet is fenntartanunk. Mindig figyelni kell rájuk, mert befolyásuk van arra, hogy milyen döntések születnek. Amennyiben a polgárság kedvében járunk, akkor több kereskedelmi előnyhöz juthatunk, ha pedig bosszantjuk a papságot, akkor annak könnyen vallási feszültség és instabilitás lehet a vége, ha pedig valamilyen rend túl erőssé válik, akkor az könnyen felboríthatja az ország stabilitását. A kereskedelem szintén sokkal életszerűbb lesz. Innentől kezdve nem elég kijelölni, hogy honnan, hova áramlik az áru, hanem meg kell teremteni a logisztikai hátteret, valamint az infrastruktúrát is. Éppen ezért a kikötők, utak, raktárak építése kulcsfontosságú lesz. A különböző nyersanyagok feldolgozott termékké alakulnak, a fa papírra, a vas fegyverré, ezek el fognak jutni a piacokra, és
arra is kell figyelnünk, hogy bizony a polgárok igényei folyamatosan és dinamikusan változni fognak. Ha valamelyik árucikk divatba jön, mint például a dohány, akkor a rá vonatkozó kereslet felpöröghet, amit, hogyha nem tudunk biztosítani, akkor az hosszú távon egészen biztosan elégedetlenséget fog szülni a lakosság körében. Általános szabály az EU5-tel kapcsolatosan, hogy még jobban ki fogják emelni a Grand Strategy mi voltát a játéknak, amely természetesen a gazdaságra is igaz lesz. A gazdaság hosszú távon is meghatározza a birodalom erejét, az EU5 tehát nem arról fog szólni, hogy azonnali bónuszokat kapunk, hanem arról, hogy évtizedekre előre hozunk döntéseket. A gazdasági részét a játéknak tehát a türelmes és előrelátó játékosoknak találták ki, azoknak, akik hosszú távon is képesek az állam, illetve a birodalom fellendülésén munkálkodni. A hadviselés mindig is az Europa Universalis egyik fő vonzerejének számított, amely a készítők ígérete szerint az 5. részben még hangsúlyosabb lesz. Már az EU4-ben is sokat számított a hadsereg típusa, az utánpótlás és a hadvezérek képességei, de az EU5-ben még inkább előtérbe fognak kerülni a különböző ellátási vonalak, illetve a logisztika. Vagyis egy nagy sereg önmagában nem lesz elég, amennyiben nem tudjuk élelemmel és utánpótlással ellátni, akkor gyorsan széteshet. Sokkal fontosabb lesz a hadjáratok megtervezése is, gondoljunk bele, például egy tengeri átkelés csak akkor sikerülhet, ha a flották védik a csapatszállítókat. Egy hosszú ostrom alatt a sereg kimerülhet, a járványok, illetve a vízhiány pedig komoly pusztítást okozhatnak a katonák között. Azaz az ostromok is kockázatosak lesznek, és könnyen lehet, hogy több embert veszítünk a betegségek miatt, mint a csatákban, amely szintén életszerűbbé teszi majd a játékot. Maguk a csaták is részletesebbek lesznek, az idő már nem napokban, hanem órákban fog telni, a különböző egységeket mikromenedzselhetjük, de a morál és a hadsereg állapota is kulcsfontosságú lesz. A zsoldosok pedig nem a semmiből jelennek meg, hanem a népességünkből vonódnak el, amennyiben sokan esnek el, akkor bizony azt a gazdaságunk is megsínyli. Mindez azt jelenti, hogy a háborúknak valódi ára lesz. A földek pusztulnak, a lakosság csökken, az újjáépítés pedig akár évekig is eltarthat. Az agresszív terjeszkedést pedig más országok is figyelni fogják, amennyiben túl mohók vagyunk, akkor akár könnyen koalíció is alakulhat ellenünk. Az EU5 tehát a háborúban is az életszerűséget helyezi előtérbe, a győzelemhez nem elég sok katonát toborozni, gondoskodni kell majd a logisztikáról, a belső stabilitásról, valamint a diplomáciai hátországról is. Mindez szerintem azt jelenti, hogy sokkal jobban meg kell gondolnunk, hogyha háborúba kezdünk, különösen, ha nem villámháborús győzelemre számíthatunk, hanem hosszú harcra, illetve ostromokra készülünk. A diplomácia az EU5-ben még összetettebb lesz, nem csak külső szövetségeseket és riválisokat kell menedzselnünk, hanem a belpolitikát is. Újdonság a különböző politikai csúszkák, valamint a kabinet megjelenése, amely lehetővé teszi, hogy irányt adjunk az országunknak. Választhatunk kereskedelmi fókuszt, katonai erősítést, vagy akár vallási reformokat is. Közben pedig figyelnünk kell a különböző társadalmi rendekre, ha a nemesség túl erős, könnyen átveheti az irányítás, ha pedig a papság elégedetlen, akkor vallási feszültségek jelentkezhetnek az országunkon belül. A külső diplomáciában megmaradnak ugyanakkor a klasszikus eszközök, a szövetségek, az ajándékok, a különböző kapcsolatok javításához használható eszközök, valamint a casus belli is. Mindez azonban kiegészül fejlettebb rendszerekkel, különböző diplomáciai körzetek, kémhálózatok, vagy akár nagyobb nemzetközi szervezetek is megjelenhetnek a játékban. Például a Szent Római Birodalom továbbra is egy külön entitásként működik majd, valamint mellette új formációk is létrejöhetnek. A diplomácia tehát kettős játék lesz, egyszerre kell ügyeskedni kifelé, más országokkal jobban lenni, valamint befelé a saját társadalmunkon belül is rendet tartani.
Az EU5 egyik legnagyobb változása, hogy eltűnik a sokat vitatott mana rendszer, tehát nem adminisztratív, diplomáciai, illetve katonai pontokból fogunk gazdálkodni, hanem konkrét döntéseket kell majd hoznunk a tanácsadókkal, a különböző intézményekkel, valamint a törvények segítségével. Mindez sokkal életszerűbbé teszi a játékot, nem absztrakt számokkal, hanem valódi politikai és gazdasági mechanikákkal kell dolgoznunk. Ehhez kapcsolódik az automatizálás is. A játék lehetőséget ad arra, hogy bizonyos területeket az AI-ra bízzunk. A játék rendkívüli összetettségéből adódóan ez kelleni is fog az Europa Universalis 5-nek, hogy lehessen automatizálni bizonyos folyamatokat, ha tehát nem érdekel a kereskedelem, akkor megadhatjuk, hogy a gép kezelje, ha a hadsereget nem szeretnénk mikromenedzselni, akkor ki lehet adni az általános háborús célokat. Ez a rendszer azoknak is segíteni fog, akik most vágnak bele először a sorozatba, így könnyebb lesz megtanulni a játékot, hogyha a rendkívüli komplexitás egy részét a gép viszi helyettünk. A tapasztalt játékosok pedig már eldönthetik, hogy mit hagynak az AI-ra, és mit irányítanak kézzel. Ennek megfelelően az EU5 egyszerre lehet egy laza casual élmény, vagy akár hardcore mikromanagement is. Meglátjuk, hogy mindez hogyan fog működni. AI segítségét én egyelőre eddig csak az Age of Empires 4-ben vettem igénybe az erőforrások elosztásánál, de ott kb. 2 perc után ki is kapcsoltam. Itt viszont valószínűleg ez a rendkívüli összetettség miatt szükséges lesz, hogy egy vagy akár több részét a játéknak az AI-ra bízzuk. Végezetül nézzük a kultúrát, illetve a vallást, amely szintén sokkal részletesebb lesz az EU5-ben. Több mint 300 vallási irányzat jelenik meg, amelyet 9 nagy csoportba fognak sorolni. A kereszténység, az iszlám, a keleti vallások, a buddhizmus és még sorolhatnánk. Minden vallásnak meg lesz a maga szabályrendszere. Például a kálvinista országoknál úgy döntöttek a készítők, hogy a vallás alapelveit, vagyis a predesztinációt, azt a játékmenetbe is át fogják ültetni. Ez konkrétan azt jelenti, hogy míg más országok bizonyos helyzetekben kapnak lehetőséget arra, hogy a vallás alapelveit változtassák, addig ez a kálvinista országoknál tiltott lesz, mert a vallásuk szerint a sorsuk már eleve elrendeltetett. Ugyanakkor a különböző kultúrák közötti viszony is sokkal kifinomultabb lesz, ezek lehetnek egymással ellenségesek, semleges viszonyban, vagy akár baráti, rokoni kapcsolatban is. Természetesen egy országban több kultúra is élhet együtt, és ezek egymásra is hatással lesznek. Ugyanakkor a nyelv, az írástudás, valamint a társadalmi értékek is mind-mind alakítani fogják a nemzetünket, valamint természetesen a kultúrák egymás között is harcolhatnak. Ennek megfelelően egy igazán részletes történelmi szimulációt fogunk kapni, ideális választás azok számára, akik élvezik, hogy az országuk identitása folyamatosan formálódik, alakul, valamint nem mellesleg történelmet is kiválóan lehet majd tanítani az Europa Universalis 5-tel. Az Europa Universalis 5 tehát minden eddiginél komplexebb és szélesebb Grand Strategy lesz. A poprendszerrel és a hosszú távú gazdasági fejlődéssel új szintet kap a társadalom, valamint a kereskedelem is. Az életszerűbb hadviseléssel a háborúk valódi árat fognak jelenteni. A politikai csúszkák, a kabinet és a diplomácia kettőssége új réteget ad az állam irányításához. Az automatizálás pedig lehetővé teszi, hogy mindenki a saját stílusában játszhassa a játékot. Őszintén szólva, még én nem vagyok teljesen biztos abban, hogy rögtön az első napon kiadnék érte 60 eurót. Egy kicsit tartok attól, hogy a rendszer túl bonyolult lesz, valamint attól is, hogyha valamit automatizálok, akkor egyáltalán nem tudok majd belenyúlni. De éppen ezek a kérdések teszik izgalmassá a várakozást. Vajon mennyire lesz átlátható, mennyire lesz rugalmas az Europa Universalis 5?
Az EU5 lehet a Paradox legjobb játéka, vagy akár a legbonyolultabb kudarca is. Én izgatottan várom, de ti mit gondoltok? Megéri ezért a komplexitásért kiadni 60 eurót, kiegészítőkkel együtt 130-at, vagy már túl sok lesz a jóból? Gazdaság, háború, diplomácia vagy automatizálás? Melyik az, ami miatt ti biztosan kipróbálnátok? Bárhogy is lesz, az biztos, hogy 2025. november 4-én a nagyléptékű stratégia szerelmesei történelmi pillanat előtt állnak.